Szeretettel köszöntök mindenkit, én Tóth Erzsébet vagyok, és az ősi tudást közvetítem. Ebben a videóban a 21. szféráról, a dimenziók szférájáról beszélek. Ilyen a Gája is, és rajta mi emberek is. Tehát itt vagyunk mi a 21. szférában. Nem Földnek hívják, hanem Gájának. A Föld az egy elem. Mi is a 21. szférában vagyunk. A dimenzió jelentése érzékelhető kiterjedés, tevékenységi terület, kiemelkedő hatókör, mértékváltozó jellemzője. Sem a szférák között, sem a dimenziók között fizikai test nem járt sohasem, mert nem tud, tehát az hazugság, hogyha azt mondják, hogy a Holdon jártak, maximum a műholdon, egyébként a többi az hazugság. Sem a szférák között, sem a dimenziók között, ahogy mondtam már, fizikai testben senki nem járt, csak lélekszinten. A fizikai test nem tud légtérben mozogni, még eszközzel sem, a repülő is és a rakéták is csak egy bizonyos pontig mennek el a légtér határáig. Amiket mondanak, hogy elmentek az űrhajósok, azok mind műholdak. A holdból csak egy van, az egy ezüstfény. Ez mögött található Luna, tehát a holdat magát Lunának hívják. Akit tévesen holdnak neveznek, ugyanúgy ő is dimenzió, mint ahogy Gája. A műholdak hasonlóan vannak megalkotva, mint az eredeti, ugyanis álmunkban vagy meditációban a lélek el tud menni a dimenziókban. Aki azt mondja, hogy járt a Holdon vagy a Marson, az hazudik, mert csak lélekszinten tudott oda elmenni, a szféráknál a feltétel nélküli szeretettől kezdve még így sem, mert akkor a fizikai test már nem lenne életben. A dimenziókat ugye a nap is az, a csillagrendszerek is az, és ugyanúgy akiket bolygónak hívnak, de hát nagyon sokszor mondtam már ezt is, hogy nekik csak imbolygó a mozgások, és tévesen hívják őket bolygónak. A következő videóban a 22. szféráról, Atlantisról, Lemuriáról fogok beszélni, és innen ered a zafír energia, a tudás, gyógyítás maga. Szép napot kívánok mindenkinek, vagy jó éjszakát!